Közös bennünk, hogy nyerni akarunk. Jó néhány változás történt a Ferencváros játékos keretében az elmúlt néhány napban. Bálint, Gergely és Davis helyett Flinta és Enafati érkezett, a kispadon viszont továbbra is az Oreskin-Jécsi páros dirigált. A Stars meccs előtt a szurkolók az elmúlt hetek eseményeire reagáltak ezzel a kiírással. A találkozót a zöldfehérek kezdték jobban, a Stars kapujában akadt dolga szép számmal Rajna Miklósnak, de a fiatal kapus bizonyította tudását, a túloldalon Budainak is akadt lehetősége megmutatni magát, spárgázva védte az első komolyabb vendégpróbálkozást. A 12. percben a kisé álmos hangulatot egy gól pesdítette, McLaughlin passzát Hegyi küldte a hálóba. McLaughlin csapott le egy velőtt korongra, majd a remekül érkező Hegyihez játszott, aki nem hibázott. A gól után a Stars játéka egy kicsit aktívabbá vált, de az eredményt nem befolyásolta, csupán helyzetekig jutottak a fehérmezesek. A második harmad eleje is elsősorban az elszalasztott lehetőségekről szólt, egyik oldalon sem sikerült a kapuba találni. A 32. percig kellett várni az újabb gólra, Poléci előnytalálatával egyenlített a Stars. Alig, hogy elkezdődött a Stars első ember előnye a meccsen, Poléci nem hagyta kihasználatlanul Schwassnek passzát. A harmad hátralévő perceiben a Stars játszott fölényben, de a helyzetek kimaradtak, így újabb gól már nem született ebben a 20 percben. A harmadik harmad első említése méltó eseményére 9 percet kellett várni, Poléci passza után Majoros szerzett vezetést a Starsnak. Majoros lövése után a korong megpattant Budain, majd a hálóban kötött ki. A hazai szurkolók még ki sem bosszankodhatták magukat, amikor jött az újabb Stars gól. Grösül jól eltalált lövése kötött ki a hálóban. Két fiatal, Maszlov és Somogyi adta a gólpaszt, Grösül pedig megduplázta a csapata előnyét. A bekapott gólok után rákapcsoltak a zöldfehérek, és Hoffman 55. percben szerzett góljával szépítettek. Valamivel több mint 4 perc volt hátra a mérkőzésből, amikor Hoffman Attila találatával újra nyíltá vált a küzdelem. A végén a Ferencváros mindent megpróbált, egy időkérés után még a kapusokat is levitték, de hiába támadták végig az utolsó másodperceket, a kapuba már nem sikerült betalálniuk. Ez egy izgalmas, nagyszerű játék volt. Akciódús volt egészen az utolsó másodpercekig. Egyre jobban próbáltunk lenni. Tartottam a lelket a játékosainkban, hogy menjenek előre. Tartsanak ki mind szellemileg, mind fizikálisan. Kicsit rövid volt a padunk, tehát azért azt tudni kell, hogy 3 játékosunk sérült, illetve egy negyediknek ugyan mindig nincsen meg a papírja. Hát kényszer szült, ennyien voltunk, 3 sorral álltunk ki, illetve 6 hátvéddel. Ugye mindenki apai tanyait beleadott szerintem, azért ne felejtsük el, hogy egy bőve felállással az előző alkalommal itt hagytunk ugye 2 pontot, tehát mindenképpen örülünk a győzelemnek, valamilyen szinten úgy is jöttünk ide, hogy visszavágjunk ezért. Az első harmadban jól játszottunk, második is jól játszottunk, csak tudod, sok hiba volt a harmadik harmadban, és hát nem bírtunk lőni, és nem sikert. Hát ez egy kiki mérkőzés volt, mindkét csapat kijöhetett volna belőle jobban, ma a Stars jött ki belőle jobban, tulajdonképpen gratulálok a Starsnak. A Stars ezzel a 3-2-es idegenbeli sikerrel valamelyest felettette a múlt héten a Dunaújváros ellen elszenvedett 7-0-ás vereségét. Közös bennünk, hogy nyerni akarunk.